egyes David. Nézd meg! Nézd meg a segít! Halló? Gyere, Komár! Gyerünk, Komi. Beindulsz a Lukára. Youtube-on egyből csillag lesz, na. Gyere már! Hát erre beindul mindenki, hát erre fogja verni az egész világ. Simán, hallod? Pornósztár leszel. Csillag rád az álmos Komi. Holnap hívnak, hogy dugnak kell majd golfot, gyere! Nézd meg, azt mondja, hogy... Gyere, Pémi! Akkor tényleg szoptatást teszik. Na jó van, barátom. Egyedül csinálj. Fel a fejjel. Én a piránya bazd meg. Robi, fasz akarom. Ott van látod. Lehet, hogy több jó, fasz. Mekkora szopuszám. Majd hallod. Csubis, jó akarom. Téged kurlakoztak. Az már gyakorlt Tedd már vissza Balázs. Jó van, akkor leszoplak, aztán visz le. Tedd már vissza, légy szíves a pápát Komár. Tedd vissza, mert rá fogják, hogy kinyírtam. Még te nyírtad ki. Te nyújtod. Szevasz, Marikám. Akkor már rágd már vissza a pofáját neki. Komár, rágd már vissza, te hülye bámutról. Most te fogod. Hát nem tudom, úgy, hogy a szája az orránál legyen, az orra meg a szájánál tudod. Az úrnak a szájánál legyen, a szájánál az úrnak. Rakjátok rá vissza. Mutasd meg, hogy Várj, most elmentem.